Na, megint itt vagyok. Az egy 18 éves YouTube-os, nem tudom, hogy ő mikkel pár videóját, vagy így végigörgette mindenem az összeset. Szóval mindenfélét csinál, ami tudom, irányítsd egy napom, szóval mi, amik a felkapottak, meg ilyen mainstream-ebbek, azt ő csinálja. És 3 hete felrakott egy olyan videót, hogy mi az? Igen, hogy reklámozza a videókat, vagy nem videósokat, tehát gondolom kisebbeket. És 5000 forintért fél perc videó elején 15 000 forintért pedig ugye lejátsz az egész videódat, bárkinek videóját. Na most ez így mindig, ez így ötletnek jó, ugye elsőre én is gondoltam, hogy nem tudom, fél percre 5000, de azért nem tudom, nem néztem úgy a videóit, hogy így összejönne neki, de és van azt hiszem mennyi 509 like van, és hát majdnem 100 dislike a videóján, ami nem csoda, mert most ezt a kisgyerekek úgymond bekajálják. Megnézem. Szóval a kisgyerekek úgymond ezt megeszik, de akik nagyobbak, azok nem biztos, és hát nem tudom most, hogyha ő vállalkozó, mert elvég 18 éves és egyedül él, nem tudom, akkor okés, de ha nem, akkor szóval érdekes. Úgy van a neve, hogy Shell Chris. És egy ilyen is. De hogy ennyi lett volna az a videó. Szerintetek mi a véleményetek erről? Mert most oké, hogy ez szerintem, na, mondom, ötletnek jó, de hogyha ugye mondta is, hogy aki komolyan gondolja is, meg hogy ugye jól csinálja, épp ez az, hogy aki jól csinálja, annak nincs jó, lehet, hogy egy kicsit így mondtam, hogy nem tudom, hogy az, hogy más is 200 000-et elkér, ilyet hallottam, hogy nagyobb videósok is. Na most 5000 nem egy nagy összeg, de most, hogyha egy kisgyerek fizet annyit, és akkor utána meg most sír, hogy mit tudom én, lett plusz 5 feliratkozója, vagy 10, vagy nem tudom. Na, szóval, hogy nektek mi erről a véleményetek? Erről, hogy fizetsz 15 000-et, hogy lejátsz egy egész videódat, ami mondjuk 3-4-5 perces. Jó, hát hogyha persze kell egy kis hype, akkor oké. Vagy egy 5 perceset. Ami... Vagy na, egy teljes videót, ami mondjuk minden esetre ilyen kóstoló lesz szerintem. Most így elkönyved a csatornán. Csak az meg az, hogy kóstolok például mert van egy műzli, akkor úgy kéne, mint ugye van egy panaszkönyv, meg szoktam olvasni, hogy van, hogy mit tudom én, chipseket tesztek ilyen, és akkor több multinak, vagy több áruháznak, vagy hát ugye cégnek, boltnak a termékét, és úgy összehasonlító videó az úgy jó lehet. Úgyse rossz, szerintem, hogy egyet, hogy elmondod, hogy mit tudom, szerinted ez jó, nem jó. Ja, és este meg ugye az X-faktor, hát arra kíváncsi leszek. Megint lesz úgymond téma, miről beszélni. Vlog téma. Na, ennyi lett volna szó. Mi a véleményetek nektek erről? Hogy ez hogy lehúzás, nem lehúzás, hogy lehúzza a gyerekeket, ugye, ilyen reklámmal. Szerintetek ez mennyire? Nem is az, hogy legális, hanem mennyire helyese? Morális.